Népszerű francia sportággal ismerkedhettek meg a Szénatéri Általános Iskola diákjai pénteken az Európai Diáksport Nap keretében. A játék a szabadban és beltéren is egyaránt kiváló sportolási lehetőséget biztosít mindenkinek. Mindehhez csupán három fém és egy célgolyóra, valamint egy dobókörre lesz szükségük a csapatoknak. Abból a dobókörből kell kidobni ezt a célgolyót. Megfelelő távolság, ez általában felnőttek mi 6 és 10 méteres távolság. Aki megnyerte az öcsinek a kidobását, ő kezdte a játékot, és a saját golyóját kell, hogy eljuttassa az öcsihez minél közelebb. Eldobta az első golyóját, megállt valahol a célgolyóhoz, jön az ellenfél, és neki is az a feladata, célja, hogy a ő golyója még közelebb kerüljön, mint az ellenfél golyója. Az intézmény tanulói játékos feladatok segítségével ismerhették meg a petank lényegét. A bemutatón részt vett a városrész önkormányzati képviselője is, aki sportolásra buzdította a fiatalokat. Minden sportolási lehetőséget meg kell mutatni a fiatalságnak. Ugye ez hozzátartozik az egészséges életmódhoz, a fejlődéshez, hogy fiatal gyorsabban, könnyebben sajátítja el a sportokat, mint időskorba. Lehetősége lesz nekik most itt a Szénatéri Általános Iskolában egy kis bemutatóra, illetve ki is használhatják magát ezt a sporttevékenységet. A képviselő hozzátette, a sportág még csak most kezd el hódítani városunkban, így akik hamar belevágnak ennek elsajátításába, később jelentős sikereket érhetnek el benne. A petank jelen lesz október 8-án az Aszalvölgyi Sportnapon is, ahol további 6 iskola diákjai ismerkedhetnek meg a játékkal.